Sziasztok! Gyönyörűen süt a nap, és egész nap úgy fúj a szél, hogy majdnem felkapott itt a kertben. És erről eszembe jutott, hogy mennyire szeretem a nagy nyári szeleket, és arról eszembe jutott, hogy mennyire várom a nyarat, és arról pedig eszembe jutott egy nagyon kedves barátomnak, Korom Attilának a Nyár című dala, amit most eléneklek nektek. Vagyok a kertben, megfog ölére ültet a táj, kőnek dőlve a kertben, szelével hajamba kúcol a nyár. Könnyű a dal, semmi se fáj. Nyár, álmomba visszavár. Patakok nyelvén mondanám, lepke tánccal táncolom, megszédít a délután, elpihentek kőhidon. Könnyű a dal, semmi se fáj. Semmi se fáj. Máté Angi, ez egy susogó levél. Volt egyszer egy kertész. Akkora volt ez a kertész, mint egy öntözőkanna, vagy egy fél zsák liszt. Lábújhegyre állva sem érte el a bokrok tetejét, ha azokat nyírni kellett. Márpedig a bokrok ágai olyanok voltak, hogy nyulánknak gondolták magukat, nőttek, zöldeltek, naponta igazítani kellett a búbjukon. Kitalálta hát ez a kertész, hogy két bádog vödröt köt a lábára, így már elérte a bokrok ágait, nyisz, nyasz, hultak a nyulánkságot képzelők. Haladt a kertész az ösvényen. Döng, dödöng, így. Később azt is kitalálta, hogy ha jó nagyot pumpál a hátán lévő permetező tartály karján, akkor felemelkedik a levegőbe, s ott lebeng egyet, még szebben haladva így, még szebben nyesegetve. Két dödöng és egy lebeng, így haladt a kitalálós kertész az ösvényen. És amikor nem ezt tette, olyankor gerebjézett, fütyörészett, és mondogatta a fákon billegő pintyeknek, hogy pi-pi-pi-pi, mint minden kertész. Történt egyszer idő múltával, hogy a kertnek születésnapja lett. Ma reggeltől legszebb várakozásba terült a kert, mint aki köszöntőket fogadt. Nézett jobbra, nézett balra, igazgatta bokrait, fáit, virágait, hogy tán csak eljön valaki hozzá, s az a valaki megállna előtte, s majd mondaná. De jó, hogy születtél, te kert, és megölelné őt. Míg ebben a legszebb várakozásában a kert ilyeneket gondolt, addig a kertész csak dödöngött és lebengett az ösvényen, csattogtak a lábán a bádogvödrök, és felemelkedett a levegőbe pumpáláskor, s bizony elfelejtette, hogy a kertnek, az ő kertjének születésnapja van. A kert fészkelődött, köhintett is párat, aztán előállt. Ma születésnapom van. Mondjad nekem, kedves kertész, de jó, hogy születtél, te kert. A kertész aláereszkedett az utolsó lebengből, megigazgatta a lábán álló bádogvödröket, szembenézett az ünnepeltel, mosolygott, aztán elismételte. De jó, hogy születtél, te kert, és átölelte,
végül egy ásónyírre rávéste, fontos, a kertnek születésnapja van. Emlékeztetőül, ha majd nem jutna eszébe máskor. Aztán tovább dödöngött és lebengett estig a kert kanyargós ösvényein. A kert örült egyet, majd lefeküdt. Fölnézett az égre, elfújta a csillagokat.